Szerintem emlékeim szerint 2021-ben voltam először Járatlan Utakon Fesztiválon, akkor is novemberben, a novemberi Fáklya Klubos eseményen. Teljesen véletlenül szereztem tudomást róla, de akkor még csak látogatóként, akkor kezdtem a Road Movie podcastet. És aztán úgy emlékszem, hogy akkor fel is vettem a kapcsolatot a szervezővel, Vándorbollyal, illetve aztán utána Rékával, és a következő fesztiválon már előadóként vettem részt, ez 2023. februárjában volt. Úgyhogy most akkor járhatunk körülbelül ilyen 5.-6. környékén. Ez az egyetlen olyan közösség, ahol lehet a magyar utazó társakkal, utazó barátokkal, meg gyakorlatilag a teljes magyar utazói szénával találkozni. Azt gondolom, hogy ez nagyon ritka, hogy legyen egy szakmának, hobbinak, nevezhetjük ezt sok mindennek egy ilyen fórum, ahol tényleg mindenki megfordul. És akkor ezen a ponton azt el is szeretném mondani, hogy azért óriási köszönet és tisztelet Csonka Gábornak és Kelemen Rékának, hogy ezt a társaságot összehozzák, összefogják minden évben, és rengeteg munkával megszervezik ezt a fesztivált, illetve azoknak az előadóknak, kerekasztal résztvevőknek, önkénteseknek, akik ebben részt vesznek, és saját munkájukkal, élményeikkel, történeteikkel hozzátesznek a fesztivál sikeréhez. Úgyhogy azt hiszem, hogy ezzel talán meg is válaszoltam a kérdést. Az ember évente kétszer itt, ha nem is otthon érzi magát, de azok között, az emberek között érzi, találja magát, akikkel van egy közös szenvedélyük, van egy közös hobbijuk, vagy akár közös szakmájuk, és rengeteg olyan ember van, akivel semmikor máskor nem tudok az évben találkozni, de itt tudom, hogy mindenképpen megtaláljuk egymást. Hát ez nehéz kérdés, mert szerintem ez alapvetően érdeklődéstől függ. Kit milyen tájak vagy milyen történetek vonzanak. Rakoncai Gábornak az előadása az mindig nagyon hatásos. Azt hiszem, az sok mindenkire hatással van. Vele találkoztam egyébként a podcastemben is. De Lubics Szilvi ultrafutó, akinek egyébként most zajlik az előadása, és majd, hogyha ezt befejeztük, akkor fogok menni. Én láttam már több előadását, és tudom, hogy nagyon-nagyon jó lesz. Perger István szintén kiváló előadó, de mondhatnám az összes többi vendégemet, Donka Noémi története például, aki tavaly elmondta a kubai történetét, vagy akár Szombati Orsi, az előadásai, Kocsma turista, Csanádi Tibor Ulu előadásai is mindig nagyon érdekesek, egy teljesen más aspektusból világítják meg az utazásnak a lényegét, úgyhogy tényleg nagyon nehéz kiemelni. Én azokat az előadásokat szeretem, ahol üzenet és történet van a képek mögött. Tehát nem csak a saját történeteket osztják meg, és képeket mutogatnak, és ahhoz fűznek kommenteket, hanem van egy üzenet, amiből a közönség tanulhat, és szerintem ezek a jó előadások. Az idei előadásom témája egy idei januári utam volt, ami Ecuador és Galápagos-szigetek. Az előadás címe az volt, hogy Ecuador és Galápagos-szigetek a drogbandák háborújának az árnyékában, mert hogy pont akkor érkeztem meg az országba, amikor szükségállapotot vezettek be egy bandavezérnek a megszökése miatt, és ennek ellenére életem egyik legjobb utazása volt, ami egyébként egy álomnak a megvalósulása volt, mert 20 éve készültem a Galápagos-szigetekre, és idén sikerült ezt az álmot beteljesíteni, úgyhogy erről meséltem, magáról az útról, illetve a kinti helyzetről, hogyan kell reagálni turistaként egy ilyen helyzetre, illetve hogyan juthat el bárki oda, hogy a saját 20 éves álmát végül megvalósítsa. Az én előadásomnak legfőbb üzenete az volt, hogy az álmainkat, azokat ne adjuk fel, illetve csak akkor adjuk fel az álmainkat, hogyha biztosak vagyunk benne, hogy minden tényezőt megvizsgáltunk, minden információt begyűjtöttünk, és döntési helyzetbe kerültünk, abba a döntési helyzetben, amikor el tudjuk azt dönteni, hogy mondjuk egy utazás kapcsán elinduljunk az útra, vagy inkább mondjunk le róla. Én azt látom, hogy nagyon sokan úgy mondanak le álmokról, tervekről, vágyakról, legyen akár utazás, vagy bármi más az életben, hogy valójában még nem gyűjtötték össze, nincsen az összes információ birtokukban, nem kerültek döntési helyzetbe. Konkrétan ez az ekvádori út szolgál tanulsággal a tekintetben, hogy azok a feltételezések vagy tévhitek, amik éveken keresztül oda vezettek, hogy én nem juthatok el a Galápagos-szigetekre, azoknak a jelentős része az valóban tévhit volt, és amikor valóban elkezdtem tenni azért, hogy ez az út megvalósuljon, összegyűjtöttem a legtöbb információt, akkor már egy teljesen más döntést tudtam meghozni, és erre próbáltam motiválni a többi utazótársat, illetve a nézőközönség soraiban ülőket is.
Hát nyilván az ember, ahogy egyre többet utazik, úgy egyre több rutint kialakít, ami nyilván egyrészt tapasztalattal jár, de vigyázni kell, hogy a tapasztalat és a rutin az ne alakuljon felelőtlenséggé, mert ugye a tapasztalat az előnyös, a rutin viszont sokszor veszélyes is lehet. Tehát a rutint azt állítsuk az utazásunk szolgálatába. Tehát, hogyha az ember sokat utazik, akkor ezek egy idő után összegyűlnek. Ebből fakadóan teljesen másképp tekint már helyzetekre, szituációkra, és teljesen másképp utazik, mint mondjuk tettem azt 10-20 évvel ezelőtt. Konkrét példákat is nyilván tudnék mondani, tehát mondjuk most már az önkéntességhez, vagy az adományozáshoz már teljesen másképp állok hozzá, mint amikor még 2010-ben Afrikában azt gondoltam, hogy attól vagyunk jó utazók, hogyha cukrot osztogatunk a gyermekeknek. Ezt most már nyilván nem tenném, mert tudom, hogy ez nem feltétlenül pozitív hatást jelent az ott élők szempontjából, de azt gondolom, a pakolástól kezdve a okmányok, dokumentumoknak az átnézéséig nagyon sok ilyen transformáción megy át az ember az évek során, úgyhogy számtalan helyen változott az utazási rutinom. A legextravagánsabb, vagy a legkülönlegesebb utazási élményem szerintem az a Monteverest alaptábor túra volt, amit 2015-ben teljesítettem. Nyilván egy komoly hegymászónak ez még csak a bemelegítés a 8000-es hegyekhez. Ez volt az én kis Monteverestem, tehát az, hogy 14 nap alatt oda-vissza, Luklából elgyalogoltunk az alaptáborba, illetve vissza. A legmagasabb pontja ennek 5800 méter volt, és erre máig büszke vagyok, és nagyon, nagyon szép emlékeket őrzök erről az útról.